Sziasztok! Én Májnek Szemszé vagyok, és ez itt a Restaurant Craft Skyblock első része. Már az alapokat megcsináltam, mondjuk lekerítettem, minden. És itt vannak az állatok. Na. Itt van chicken, van egy tojás, ezt vágjuk. Abban nem lesz semmi. Akkor menjünk ki és... Oda már elkezdtem építeni a fastandot, hogy ott lesz majd a fák. És remélem tetszeni fog ez a videó. Még lehet, hogy ma csinálok még egyet és felrakom. Na. Na. És már gyűjtöttem majdnem 10 darab kaktuszt, amire lehet kapni 500 dolcsit. Itt lesz majd a fa, oda lesznek majd másra rakó a fák. Van itt fa, csinálok meg abban is. Van itt fenyőfa. Most lássátok, itt igen lehet kétkezdőzni, ami ad baltán egy ilyen kezdőcucokat. Hát szerintem én ezt az egy emeletet innen bontom. Amíg nincs meg az elegendő fa. Na, pedig már szerintem kezd jó lenni. Ja, és itt vannak az eszközök. Trópusit. Hova tettem a másik csemeti? Jó, nem kell inni. Mint lássátok. Itt most ingyen van a főblokk, a verseny miatt. Mindjárt megmutatom. Akkor bamokság. Én bejön. És itt van, hogy ingyen főblokk a bajnokság segít. És itt van az ingyen főblokk. Ezt nem régen csantoltam, ezt a szikra egyesen. Mint lássátok, hogy itt sokan vannak. Valami. És ha meg. Lehet hallani az állatokat. Na. Nem tudom, hogy vágjuk be most hozzá egy zenét, mert nem kell olyan eszközért. És 12 darab kell. Ez is abból már van 19. Ezt így kell csinálni. Ez kemény. Na, nem kaptunk többet.
Akkor szóval menjünk fel a háztetőre. Itt. És tegyünk le ide is egy párat. Azt az jó hamar kinőtt megint. Nem leesett. Ups. Így mindjárt más. Én már nagyon szerencsés vagyok. Majd utána úrok, csak ezeket innen nem. Bocsánat, hogy ezt nem, csak nem tudom, hogy hova tegyem ezeket a fákat, mert van annyi már. Még kiveszem azt a hetet, és felviszem is. Addig ez nem az, hogy sebezhetett. Mindegy. Na hát így már jó is van. 2, 4, 6, 2, 4. Az 10, 12, 14, 16, 18 fa. Ugorjunk. Ouch. Nézzétek meg a halálugrásom. Juhú. És nem vesztik el a cucc. Az a jó. És hát vártam, ezt írtam be, nem? Itt már ki kaktusz. Nem, és pedig még kéne egy, hogy meg legyen az 500 dolcsi. Hát, nem mindegy. De szerintem ennek a Skyblockos első résznek nem tudom, mi legyen. Már szerintem most felmegyek a tetőre, és innen is köszönöm. Szerintem ennek az első résznek vége is lett volna. Sziasztok!